vagyunk Richmond Hillnél, Torontóba, egy gyönyörű utcába. Ez a Schnitzel Bistro, ez a Karcsinak az üzlete. Én nem hiszem, hogy tudok annyit enni. Half rice and half cheese fries. The second one, that cabbage and water Most nincsenek gyerekek. Most nincsen, ez csak az iroda. Ez a nagy csoport, ez a kindergartennek. Nagyon szép. És itt vannak a 20-an. Az kapásból 20 000, igaz? Nézd, és ez a kicsi gym, ahol ha rossz idő van kint, akkor itt a gyerekek tudnak játszani, meg tornázni, meg futkosni, és ez egy kincs, ez a szoba. Nagyon-nagyon kevés olyan óvodát halászol van egy kicsi gym. Itt igazán az egész gym volt, csak annyi gyerek volt, nem tudtuk hova tenni, és akkor leválasztottuk a falat, hogy legyen nagy csapatosnak is. Vannak a vécék. Van a szobák. Mindennel. Itt is szokás, hogy alszanak a gyerekek? Persze, ebben kötelező. Ebéd után. Ez az egyik kis csoport, aki van 10 gyerek, 2 tanárnénivel a toddler szoba. De ebből van 2, mert abból is túl sok gyerekünk van. És a falakat aztán én festem meg a tavat. 3-4 havonta, amikor a gyerekek utcakoszolják, akkor lefestjük. Mindig szép legyen. Itt is van hát egy kicsi mosdó. Hát és csak itt egy másik, ez is egy kicsi toddler szoba, itt is van 10 gyerek. Még van belőlük 20 darab. Ez a kis szobácskájuk. Ugye vannak olyan sok kisgyerek, van, aki reggel... vezető? Vagy... Nem, hát mi vagyunk a tulajdonosok, de nekem nem kell itt legyen a tal, aki ott volt most a Schnitzbe, ő az igazgatója ennek. Csak néha ott is extra pénzt, hogy keressen, akkor ott dolgozik ott is. Ez a preschool, ez a középsős csoport, itt meg van 16 gyerek. Az a maximum, ami lehet. Ez most milyen akváriumot csináltak a gyerekek? Azt szeretjük csinálni, hogy nem mindenki egyedül csinál kicsi arts and craftot, hanem együtt. Ja, és akkor még van egy kicsi baby szobánk is, ahol van 10 kicsi baby. Igen. Itt ezek. Mekkora az a bébi? 6 hetes 6 kortól? Na, olyan kicsit, mi nem nekünk van 6 hónapostól, itt 15 hónaposig lehetne. Látod, és akkor itt tanulnak bent. Itt van a kicsi alvószobájuk. A kicsi ágyikok. Aranyos. Ja, kis szaroskák. Van aranyosak. Imádom őket. És akkor tudod, minden kicsinek van